Sziasztok gyerekek, veletek van Vux, és most egy új próbálj nem nevetni videóval érkeztem. Nem is szaporítanám a szót, de igazából végigbeszélhetnénk az egészet. Inkább menjen. Bocsánat, ezt visszapörgettem nektek. Az nagyon rossz lehetett. Ezt egyszer már láttam. Az embert követi valahogy, de nem tudom, hogy... Ja, biztos oda kötötték a lábához. És azért. Ne. Ezt is láttam már egy másikba. Ezt is láttam már. Oh. Oh my gosh. Someone's towing your truck, get up. Ow. Oh. Leírtál. Beküldték a szekrányba. Ezt is láttam már, hogy hóval dobálja. Ez nem volt valami jó. Gyerekeket így ijesztegetni. És ez mi lesz? Oh. Na. Jöjjön ez is. Na, én azt mondom. Ez 4. Jó, jöjjön ez is. Mennyi? Jöjjön ez is. Bocsánat. Na, csak itt ennyi van. Ez mi már? Le akar feküdni.
Nem már! Ez egy régi vicc. Kár, hogy mostanában már nem lehet megcsinálni. És mindig az össze van ragasztózva. Megszivatja a lemtédő szomszédot. Видео называется «Не хрен спать днем». Na. Видео называется «Кто рано встает, тому Бог подает». Mi az Isten? В этом номере живет Михаил Гуликов. Сейчас мы его разыграем. Давай пакет и скотч. А где они? А он у меня. Настроение хорошее, кружит, как стая чаек. Na. Szerintem most van vége. Szóval... Ja. Gyerekek, ennyi lett volna ez a videó mára. Remélem nagyon sok embernek tetszett. Most egy picit beszélgetünk. Azt szeretném még mondani nektek, hogy Minecraft csak ugye már most volt egy zenés, de lehetséges, hogy már nincs. Mert hát copyrightosnak nyilvánította a YouTube-e, vagy nem tudom mi a francot csinált. Ezért nem lesz zene egy darabig, de azt megígérhetem, hogy a Minecraft hányadiknál tartunk? Harmadiknál csak. Hát a 4. részén, nem, 5., 6. részénél már lesz zene, azt megígérhetem, vagy az 5. vagy a 6. részénél. De addig ezt folytatom. Én Vux voltam, sziasztok, és jó tanulást kívánok!